Ez itt egy 2020-as Dacia Duster Blue Line, vagyis egy Limited Edition. Ez egy különleges kiadása a Dusternek. A többi modellhez képest, mint a Sandero, vagy a Logan, vagy a Logi, Docker, stb. Ez nem a csúcsváltozat, tehát sokan tévhitben vannak, ha azt hiszik, hogy ez a legfullosabb Duster, amit kapni lehet, nem. A Duster esetében mind a Tech Road, ami ugye a régi Limited változat volt, a piros, amit ha ide kattintasz, meg tudsz nézni, arról is csináltam egy tesztet. Ez is a Prestige és a Comfort szint között van, viszont fel lehet annyira extrázni, hogy ugyanolyan legyen, mint egy Prestige. Ez is egy elég szépen felextrázott változat. Nekem nagyon-nagyon tetszik ez a szín, amúgy azért a másik Blue Navy kék színért nem igazán voltam oda, de ez most már nekem is nagyon tetszik. Még egy-egy szemszögből lilás beütése is van, fekete is, este, tehát szerintem nagyon gyönyörű. Ezt a konkrét változatot 18.600 eurótól lehet elérni 4x4-es 115 lovas motorral, amúgy motor szempontjából csak a Blue DCi 115 lovas dízel választható hozzá. Ezt az epizódot azért csinálom, mert sok kérdést kaptam az autóval kapcsolatban, és megpróbálom a félreértéseket, a nem tiszta dolgokat egy részben kitisztázni. Ez a szín, ez a Blue Iron, ez 300 eurós plusz költséget jelent, hogyha ezt az autót meg szeretnénk rendelni, valamint az autó csak a 115 lovas Blue DCi motorral elérhető, és sokan kérdezik azt, hogy mi a különbség az 1.5-ös DCi és az 1.5-ös Blue DCi között. Nos, az az 5 lóerő, amire gondolunk, az nem egy óriási különbség, észre se vesszük igazából, de ez már egy AdBlue rendszert kapott. Adalékanyagot fecskendez azért, hogy az autó az Euro 6D temp normát is tudja teljesíteni, valamint egy nitrogén-oxid csapdás katalizátor is van az autóhoz, így vigyázhatunk a környezetünkre. Newtonméter nyomatékban 260, ez nem változott, ez a csúcsnyomaték, ami már 1750-es fordulattól kijön. 10,4 másodperc a 0-100-as gyorsulása, és a 115 lovas motornak köszönhetően 177-re nőtt 171-ről a maximális sebesség. Autópályán elég csendes, egy kicsit kulturáltabb járású lett, mint a sima 1.5-ös. Nekem az a személyes tapasztalatom, hogy mintha ez a motor egy kicsit jobban le lenne folytva, nem reagál annyira gyorsan, mint a régi 1.5-ös dízel, viszont ez lehet, hogy modellfüggő, autófüggő, tényleg ki hogy vezette, milyen stílusba, úgyhogy ezt nem merem így általánosságba kijelenteni. Maga a Blue Line csomag tartalmazza feketére fújt tükröket, ezek ugye ilyen metál feketék, a kék kerékkupakukat. Még van egy plusz dolog, ami bejött, az pedig a középen a feketével leborított ajtóoszlopoknál kaptunk ilyen kis mérács mintázatot, kékes, szürkés és feketés kombinációval, szerintem nagyon pöpesz lett, valamint a beltérben is nagyon sok a változás. Ide tartozik az, hogy az üléseink kékes színnel vannak megvarva és meghímezve. A Duster felirat is, hogy ne felejtsük el, hogy ez egy Blue Line Duster, ugyancsak kékkel van írva, valamint a szellőzőkbe is egy kis kék műanyagbetétet kaptunk, ugyanúgy az ajtó nyitóinkba is, valamint a varrás a fehér és a kék cérna kombinálásával van összehozva. Maguk az ülések sokkal komfortosabbak, mint mondjuk az előző generációnál. Ugye most már a Duster, ha úgy vesszük, a 10 éves születésnapját ünnepli. 2009-ben jelent meg, de viszont az igazi közösségpremiér az 2010-ben a Genfi autóson volt, tehát ha úgy nézzük, hogy most elmaradt a Genfi szalon, akkor pont most lesz 10 éves a Duster.
egy nagyon közkedvelt, mai napig árérték arányban az egyik legjobb szabadidő terepjáró, és a terepszögeinek, a 21 centis hasmagasságának és a nagyon-nagyon jó nyomatékos motorjának köszönhetően szinte egész Európát meghódította. Pár év alatt felkerült a legeladottabb autók közé az európai toplistán, az első 3-ban most már benne van, természetesen a Golfot nem tudja leelőzni, ez biztos. Az autó alapfelszereltségben nagyon-nagyon sok mindent tartalmaz, viszont elmondom azt, hogy mit lehet hozzá rendelni opcionálisan. Tehát a klímát lehet 250 euróért pluszba kérni, ezen kívül 200 euróért a kulcs nélküli nyitás-zárást, ami pont ebben a verzióban nincs meg. Ezen kívül a tolatókamerát és a szenzorokat ugyancsak 200 euróért lehet betenni, 100 euróért lehet első ülésfűtést kérni, valamint ahogy el is mondtam, ez a Blue Iron szín 300 euróért opcionálisan rendelhető, így az autó 18.650 eurós alapára 19.610 euróra dagad, ami még mindig nem egy nagyon rossz ár, főleg ha azt nézzük, hogy ezzel egy fullos Dusterünk lesz, különleges színben és limitált kiadásban. Több videót készítettem már Dusterekkel, épp ezért most teljesen az összes részletet és méreteket nem fogom nektek elmondani, azt ha ide kattintotok, akkor az autótesztek között megtaláljátok a régi 110 lovas verziót, a 150 lovas 4x4-es 1.3-as benzinest, vagy a Techroad verziót is külön leforgattam. Elmaradt egy kérdés, amit soha nem jártam igazán körül, ez pedig a csomagtérnek a méretei. Tehát nem a liter, mert azt tudjuk 467 literes, az ülések ledöntésével 1610 literre bővíthető, de az, hogy pontosan milyen széles, magas és hosszú befele, milyen tárgyakat tudunk bepakolni, azt sose néztük meg közelebbről, úgyhogy a mai részben nézzük meg. Ez az autó vadonatúj, tehát itt még benne vannak a kis szőnyegek, a használati útmutató, a szervízkönyv, a kerékkupakok, antenna, ilyesmi, ezek még nincsenek feltéve. A csomagtartó nyílás szélessége 1160 mm, viszont 20 centit lelóg belőle a két kerékdob, tehát a két kerékdob között 960 mm-es, a magassága 780 mm, és a hosszúsága befele 930 mm, viszont ledöntött ülésekkel 1700 mm-re bővíthető, ami azért már elég nagy tárgyak befogadására képes, főleg ez a kivehető kalaptartó segítségével tényleg egy egybenyitott teret tudunk biztosítani. Minden esetre, ha egy jó terepjárót szeretnél kevés pénzért, nagyon jó terepszögekkel, akkor csak a Dustert ajánlom. Mindenképpen fenntartás szempontjából, fogyasztás szempontjából, ugye ez az 1.5-ös Blue DCi a VLTP mérései szerint 5,8 litert eszik 100 km alatt, de ez vegyes fogyasztás, ebbe autópálya, terep, minden bele tartozik. Én ezt alá is tudom írni, több mint egy évet jártam Dusterrel, és 5,7, 5,9, 6,1 volt akkor, mikor szinte 50 km-t mentünk terepen, tehát mindenképpen tudja azt, amit beleírnak a kis könyvébe. Ha szeretnél egy keveset futott 2019-es Dustert 5000-től egészen 25 000 km-ig, akkor hívj engem a 0722 520 959, vagy Marosi Andorás Lajos kollégámat a 0755 107 102-es telefonszámon. Ellenőrzött múltú és gyári garanciában levő használt Dustereket árulunk a Renault Selection márka független használt autó hálózatnál. Most a koronavírusra való tekintettel óriási kedvezmények vannak, hatalmas árcsökkentések, 16 000 euró alatt megáll egy 5000 km-es fullos, tehát a fullos az azt jelenti, hogy 4 oldali kamera, ülésfűtés, holtérfigyelő, automata klíma, lejtmenetvezérlés, helyreindulás segítő, 4x4, minden benne van, 17-es alufelnükkel természetesen, tehát ez a top. Ugyanezt a szalomba újon körülbelül egy olyan 20.700 euróért tudjátok megvenni. Én azt mondom, hogy 5000 kilométert simán megér az, hogy 4700 eurót tudjunk megsporolni, főleg most ebben a helyzetben. Gyere fel hozzánk, együtt leteszteljük, megveheted készpénzzel, részletre, leasingre, és, ami még egy plusz dolog, autóbeszámítás is van. Tehát hozd be régi autódat, teszünk rá egy árajánlatot, és levonjuk a vásárlandó Duster árából. Ezt a kis rövid Duster epizódot tudtam ma nektek összehozni. Iratkozzatok fel a YouTube csatornámra, a jövő héten egy használt teszttel érkezek. Lájkoljatok, és ha megnyomjátok a kis csengőt, akkor a telefonotokra értesítés fog érkezni a videó feltöltésnek pillanatában. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!